idén 15 éves a Schubert Music, de igazából én 20 éve foglalkozom így a zenei piacon belül hangfelvétel részről, illetve zeneműködő részről, szerző részről az üzlettel. Magyarországon a Warneren kívül a Sony-t, EMI-t és nagyon sok egyéb független zeneműkiadót is képviselünk, akik sokszor ugyanolyan fontosak, mint ezek a majorok. Ugye a zeneműkiadó az, aki a szerzőkkel van kapcsolatban és szerzőjogokat képvisel, de igazából jogkezelővé váltak a zeneműkiadók, amiben most már csak hogy kicsit össze lehessen keverni mindent, nem csak szerzőjogok tartoznak bele, hanem nagyon sokszor hangfelvételjogok is, és nagyon sokszor hangfelvétel jogokat is képviselünk, akár kiadóként is részt veszünk a piacon. Amit tudunk tenni egy szerzőért, az igazán sokrétű, de még mindig eljuthatunk odáig, hogy a szerzőnek tulajdonképpen semmi érdeke nem fűződik ahhoz, hogy egy zeneműködővel szerződjön. Hogyha országon belül maradunk, van egy nagyon fontos rész, az adminisztráció, amit meg tud tenni egy publishing cég. Ez például itthon bizonyos tekintetben lényegtelen. Ha a normál útját nézzük egy dalnak, megírásra kerül, azt előadja valaki, és ez tegyük föl, önálló életet él már, és önállóan működik, tehát nem kell egy cég vagy egy menedzsment, aki a dalokat eladja, akkor a helyi jogvédő szerencsére jól működik, megad minden segítséget ahhoz, hogy az adatokat, a minimális adatokat, amiket kell, tudjátok közölni velük, ami alapján ő be tudja szedni a dal után járó jogdíjat, legyen az bármilyen felhasználásból. Ez nemzetközi viszonylatban nem ennyire egyszerű már, tehát hogyha átlépi az ország határt a dal felhasználása, akkor nem minden esetben tud a helyi jogvédő szervezet hatással lenni mondjuk egy német, angol vagy egy svéd piacra, ahol ugyanolyan ismeretlen egy magyar dal szerzője, mint ahogy itt Magyarországon egy külföldié, és nem tudják, hogy ki az, mihez kössék, milyen felhasználáshoz. Fontos-e válhat az adminisztráció akkor, hogyha bonyolultabb felhasználásokról beszélünk, legyen az például filmekben, tévésorozatokban, tévéműsorokban való dalfelhasználás. Ekkor már el tudnak veszni adatok, és nagyon sokszor hát mi is küzdünk az adatok összeszedésével, és a minőségének a meghatározása, hogy mi az, amit nekünk tovább kell adnunk ahhoz, hogy a megfelelő jogdíjat megkapja a szerző. Fontos lehet egy zeneműködői megállapodás abban az esetben, hogyha egy magyar működő együttes, tegyük fel, koncertezik valahol máshol Magyarországon kívül, vagy rádió-tv játszása van már Magyarországon kívül. Ebben az esetben is olyan zeneműkiadót érdemes választani, akinek van nemzetközi hálózata. Anélkül ez igazából elképzelhetetlen, hogy ő bármit tudna tenni más országban. Tehát, hogyha nincs neki vagy saját cége, vagy olyan alkiadó, akik például mi vagyunk itt Magyarországon több zeneműkiadó, külföldi zeneműkiadónak, aki a helyi regisztrációkat, adminisztrációs buktatókat át tudja vészelni, akkor, tehát hogyha ez nincs meg, akkor nem tud a zeneműkiadó segíteni. Amiben még tud, finanszírozhat. Tehát ha esetleg a szerzőnek van saját produkciója, amit szeretne finanszírozni, nem talál rá más módot. Nagyon nagy különbség még így is, hogy a zeneműkiadók foglalkoznak hangfelvétel jogokkal, hogy mi mindenféleképpen hosszú távra szerződünk, és hosszú távra tervezünk is. Tehát míg véleményem szerint egy hanglemezkiadó megpróbálja lehető leggyorsabban kiaknázni az ő hangfelvételének a játszottságából származó bevételeket, addig egy zeneműkiadó úgy gondolkozik, hogy neki nem kell fél éven belül az adott befektetést megtérítenie, elég, hogyha mondjuk mi például 8 évre számolunk. Tehát, hogyha 8-10 éven belül kijövünk nullára, akkor már tulajdonképpen jók vagyunk, mert tettünk valamit. Sajnos voltak olyan beidegződések, és ez szerintem még sokakban megvan manapság is, hogy a zeneműkiadó az, aki azt mondja, hogy itt írd alá a szerződést, innentől kezdve
a te jogdíjadból részesedést kap, nem csinál érte semmit, és csak felhív egy évben mondjuk kétszer, hogy van-e új dalod, hiszen van egy szerződésünk. Részben ez korábban igaz lehetett, hiszen voltak ilyen típusú együttműködések. Nem feltétlenül kell egy ilyen szerződést aláírni, én azt mondom. Eléggé rugalmasak tudnak lenni a szerződések, mind a százalékokban, mind pedig a jogvédelem időszakában, illetve abban az idő intervallumban, amíg a zeneműkiadó részesedik a jogdíjakból. Persze mi azt szeretjük a legjobban, hogyha teljes jogvédelmi időszakára szól, ami azt jelenti, hogy a halálatok után 75 évig mi abból részesedünk, ez nagyon jól hangzik, de számos olyan szerződésünk van, ami ennél sokkal limitáltabb. Tehát legtöbb esetben ez vagy 5 év, vagy 3 év akár, illetve itt jönnek be azok a lehetőségek, hogy opciószerződést kössetek. Amikor nem vagytok biztos abban, hogy a zeneműkiadó tényleg azt a feladatot el fogja tudni látni, amire ti szerződnétek vele. Persze ez abban az esetben, hogyha ő milliókat tesz a zsebetekbe valamilyen produkcióval kapcsolatban, vagy csak azért, mert ez a megállapodás a dalokért cserébe, akkor nem nagyon van mozgástér. De hogyha arról van szó, hogy például a következő előadás az a színkekről fog szólni, a filmekben, reklámokban való felhasználásokra, a zenékről. Ezekkel is foglalkozik egy zeneműkiadó, hogy ide ajánlja a dalokat. Például, hogyha az a célotok csak, hogy egy ilyen körforgásba bekerüljenek a dalok, akkor érdemes egy opciószerződést kötni, ami arról szól, hogy addig a zeneműkiadó sem részesedik semmiből, amíg nem történik valami aktív és konkrét üzlet. A magyar jogszabályok szerint egy zeneműkiadó maximum egyharmad jogdíjra tarthat igényt, legyen az mechanikai vagy nyilvános jogdíj. Hogyha csak egy adminisztrációs szerződésről van szó, akkor azt mondom, hogy ezt le lehet egészen minimalizálni. Persze ez attól is függ, hogy milyen volumenről beszélünk. Nekünk is van egy olyan szerzői csoportosulás, aki egyébként egy zenekar, akik nem hajlandóak foglalkozni az adminisztrációs résszel egyáltalán, nagyon sikeresek, és náluk minimális adminisztrációs díjért mindezt megtesszük. Minden azonáltal nagyon sokszor még finanszírozásban is segítünk nekik. Nyilván ez mindenféle számítás akkor megelőzi, vagy bizonyos produkciókra másképp szerződünk. Ezen kívül olyan szerző, aki például tévékkel, tévéműsorokkal elkapcsolatban és tévés felhasználásokra ír zenét konkrétan velük. Sajnos van most egy olyan gyakorlat jó pár éve, hogy nem is nagyon tud másképp bejutni ilyen munkára, mint hogy egy zeneműkiadóval szerződjön, de tegyük fel, hogy ez nincs. Akkor is nagyon fontos, mert egy zeneműkiadó, illetve egy zeneműkiadói csapat talán sokkal könnyebben, vagy sokkal nagyobb hangsúllyal tudja ezeket az adatokat, a szükséges adatokat begyűjteni, vagy akár a tévére hatással lenni, hogy azokat megfelelően adja le.